Kelet-Berlin, az NDK fővárosa, 2011. augusztus 13-a. A 12-es kamera a 2-es képernyőn. 401-es a C-szektorban. Ismeretlen személy közeledik a határobjektumhoz. Ismeretlenül a C93-asban halad a B94-es felé. Figyelem 401-es, lépjenek közbe! Létezett valaha egy álom a tökéletes határról, amely biztonságos, láthatatlan és áthatolhatatlan. Egy intelligens jelzőrendszerről, amely minden emberi mozgást érzékel, kerítések, beton és fegyverek helyett a korszerű technika eszközeivel. A leendő, örökzöld sövénynek álcázott fal terveit titokban dolgozták ki. A kieszelői fal 2000-nek nevezték, de sohasem épült meg. Németország legnagyobb városa 1961-től 1989-ig mégis két részre volt osztva. Családok és barátságok szakadtak ketté. Embereket tartóztattak le a Berlint kettészelő határon. Voltak, akiket lelőttek, amikor menekülni próbáltak. A berlini fal több mint negyed évszázadon át volt a hidegháború egyik díszlete. Tégláról téglára, így készült a berlini fal. 1945 májusa az újrakezdés pillanata. Németország romokban hevert. A Potsdami konferencián Stalin, Truman és Churchill lefektette a háborút követő időszak szabályait. Németország többé nem tehet szert ekkora erőre. Soha többé nem jöhet létre totalitárius német birodalom. Az országot tehát lefegyverezték, nácimentesítették, és 4 megszállási övezetre osztották, az amerikai, a francia, a brit és keleten a szovjet zónára. Ám a felosztásról szóló egyezség már akkor kudarcot vallott, amikor a szövetségesek még mindig Hitler ellen harcoltak. A Szovjetunió a kommunista rendszert vezette be a saját zónájában, míg a nyugati szövetségesek a demokráciát és piacgazdaságot igyekeztek visszaállítani. Nyilvánvalóvá vált, hogy Németországot nem tudják egyhamar egyesíteni, és mindkét oldalon felkészültek a felosztására. 1949-ben 2 német állam jött létre. Nyugaton a Német Szövetségi Köztársaság, keleten pedig a Német Demokratikus Köztársaság. A vasfüggöny kettévágta Németországot. Berlin különleges szerepet játszott a hidegháborúban. A háború vége óta a megszálló hatalmak korlátlan uralmat gyakoroltak. Minden állam egy szektort szállt meg, Kelet-Berlint a szovjetek. 1949-ben ez lett Kelet-Németország fővárosa. Ez volt az egyetlen hely, ahol a kelet és a nyugat közötti határ még nyitva állt, és az emberek szabadon átkelhettek az egyik világból a másikba vasúton, autóval vagy gyalogosan. A berlini nyílt határ volt Kelet-Németország Achilleus sarka. A lakosságból egyre többen távoztak. Az emberek folyamatosan menekültek Kelet-Németországból. Ha jól emlékszem, a számokra naponta olykor 3000-en is elhagytak minket. 1961. januárja és augusztusa között 200 000-en hagyták el Kelet-Németországot. Főleg munkásokat és mérnököket veszítettünk el, sok fiatalt, orvosokat, tanárokat és ilyen embereket. Az amúgy is létező hiány egyre súlyosabbá vált. Kelet-Berlin a belügyminisztérium tervezőcsoportja 1961. június 2-a. 1961 nyarának elején Kelet-Németország már az összeomlás szélén állt. Egy ütőkártyát azonban még nem játszott ki. Elvtársak, ismerik a helyzet kényes természetét. Tökéletes akciótervre van szükség. Már hetek óta titkos bizottságok dolgoztak Berlin végleges felosztásának tervén. Először a stratégiailag fontos helyekre kell összpontosítanunk. Itt, itt, itt és itt. Közel 3 millióan hagyták már el Kelet-Németországot, és napról napra többen menekülnek el. Ez az utolsó rés, de hogyan lehetne lezárni a határt? Hogyan lehet egy egész nagyvárost kettéosztani? A végső döntést Moszkvában hozták meg. Nikita Hruscsov, a Szovjetunió vezetője elrendeli a berlini szektor határ lezárását.
Nem akarta megkockáztatni Kelet-Németország a testvéri szocialista állam összeomlását. Ha egész Berlin nem is lehetett az övé, legalább a felét teljesen birtokba veszi. Műveleti parancsnokság 1961. augusztus 11-e. A néphadsereg, a rendőrség és a kelet-német titkosszolgálat, a Stasi tagjaiból összeállított titkoscsoport megkezdte a végső előkészületeket. A terv szerint a műveletet a kelet-németek hajtják végre a helyszínen, a szovjetek pedig a háttérből támogatják őket. A rendőrség parancsnoka és a belügyminisztérium felelőse eligazítást tartott, amelyen bejelentették, hogy a nyugat-berlini határt le kell zárni. A második vonalban katonai alakulatok állomásoznak majd, és a szovjet csapatok is készenlétben állnak. A terv szerint a titkos műveletet a Kelet-Németország egész területéről összegyűlt, majdnem 20 000 egyenruhásnak kellett végrehajtani a Berlin közepén, a hidegháború legkényesebb helyszínén. Ezekben a szép nyári napokban még senki sem sejtette, hogy Berlin sorsáról már megszületett a döntés. Augusztus 13-án vasárnap a világ szétvált arra, ami eddig volt, és arra, ami ezután lesz. Ezt élte át a 26 esztendős Wolfgang Güttler, a Kampfgruppen nevű félkatonai munkásőrosztagok egyikének tagja is. A lányom azon a nyáron, 61. júniusában született. Kopenigben laktunk, ahol rendszeresen gyakorlatoztunk. Augusztus elején, néhány nappal 13-a előtt aztán készültségbe helyeztek minket. A feleségem persze nagyon megijedt. Csak akkor nyugodott meg, amikor a többi asszonytól megtudta, hogy az ő férjük sem maradt otthon. Műveleti parancsnokság az 1961. augusztus 12-éről 13-ára virradó éjszaka. A felvonultatott erők és a Szovjetunió támogatása mellett lehetségesnek tűnt, hogy a nagy titokban előkészített bekerítési művelet sikerrel jár. De hogyan reagál majd a kelet-német lakosság, mit szólnak majd a nyugat-berliniek, és főleg a nyugati szövetségesek? Amikor augusztus 12-éről 13-ára virradó éjszakán kiadták a parancsot, a művelet végső kimenetele még bizonytalan volt. Röviddel éjfél után ébresztettek minket. Fel kellett öltöznünk, menetparancsot kaptunk. Akkor közölték, hogy a feladatunk a határ biztosítása. Minden ezzel kezdődött. A csapatokat nagyon gyorsan felvonultatták egész Berlinben egyszerre. Természetesen mind azon töprengtünk, hogy hogyan fogják ezt véghez vinni. Egész Berlinben. Lehetetlennek tűnt. A berlini szektorhatár valójában csak 43 kilométer hosszú volt, és átszelte a városközpontot. Hermetikusan le kellett zárni. Hajnali 1:30-kor a nyugatra vezető összes vonalon leállították a vonat és metró közlekedést. A szektor határát kelet és nyugat között átlépő 81 utca stratégiai ponttá vált. A határőrség a sok vízi útvonalon és hídon is rajta tartotta a szemét, a városközpontban és a külső kerületekben is. Köztük volt a Potsdamot Nyugat-Berlinnel összekötő Glienicker híd is. A város kiterjedt csatornahálózatának lezárásán is dolgozni kezdtek, de a föld alatti menekülési útvonalak elvágása hetekig tartott. Az első emberekből álló falat méterről méterre váltotta fel a betonoszlopokra szerelt szöges drót. A meglepetésszerű taktika sikerrel járt. Megfélemlítette, megdöbbentette és kétségbeejtette a berlinieket. A történtek híre dühöt és tiltakozást is kiváltott. Nyugat-Berlinben sok százan gyűltek össze a határnál ellenlépéseket követelve.
A Brandenburgi kapunál több agitátor is megjelent, akik leköpték a határőröket és a rendőröket. Megkérdeztem az embereimet, hogy mire valók a szuronyaik. Szóltam, hogy mutassák meg őket. Ezután, ha valaki túl közel jött, ők megmutatták a szuronyaikat. Ez bevált. A helyzet elmérgesedése azonban egyik félnek sem állt érdekében. John Fitzgerald Kennedy, az Egyesült Államok elnöke tömören úgy fogalmazott, hogy bár nem szép megoldás, egy fal még mindig sokkal jobb, mint egy háború. Kelet-Németország vezetőjének, Walter Ulbrichtnak minden oka megvolt az elégedettségre. Ám a fordulat valójában a biztonságért felelős Erich Honecker műve volt. Nem is tudtunk az Erich Honecker irányítása alatt álló alakulatról. Augusztus 13-a után terjedt el, hogy Erich Honecker mindenhol jelen volt. Én úgy láttam, hogy ezzel nagy tekintélyre tett szert a fegyveres erők és a belbiztonsági szolgálat köreiben. Ez lendítette fel a karrierjét. Ám ez a fellendülés egyelőre csak átmeneti volt. Fokozatosan kellett megalapozni. A falat csak augusztus 17-én kezdték építeni. Hruscsov úgy fogalmazott, hogy vasgyűrűbe zárjuk Nyugat-Berlint. Berlin egyes belvárosi kerületeiben a fal megtervezői nehéz, szinte megoldhatatlan feladatnak találták a határ megbízható lezárását. Az egyik problémás hely a Bernauer utca volt a központi Mitte kerületben. A keleti szektor itt a házak küszöbénél ért véget. A járda már a nyugati, francia szektorhoz tartozott. A kelet-német csapatok a lábukat sem tehették a járdára. A jelet 1 centiméterrel is tilos volt átlépni. A nyugat-berlini rendőrök és a franciák is éberen őrködtek. A szovjetek szigorúan parancsba adták a kelet-német vezetésnek, hogy szektorközi incidensre semmilyen körülmények között sem kerülhet sor. A Bernauer utca néhány lakója kihasználta a talán soha többé nem kínálkozó lehetőséget, hogy elmeneküljön. A határőrségnek közbe kellett lépnie. A Bernauer utcai házak aláásták a határ biztonságát, ezért a munkásőrségnek ki kellett költöztetnie az itt lakókat. Geht rein in die Wohnung, der Rest kommt mit mir. Ihr übernehmt den 4. Stock. Ich mach den letzten. Aufmachen! Günther, Kampfgruppenleiter. Wir sind beauftragt, Ihre Wohnung zu räumen. Die Gesichter werde ich nie vergessen. Sosem felejtem el azokat az arcokat, szinte mindenki sírt. Kétségbe voltak esve. Hosszas győzködés után fogadták csak el, hogy nincs más lehetőségük, engedelmeskedniük kell. Így aztán összecsomagolták a kevéske holmiukat és az irataikat. Nem tudták, hogy hová mennek, iszonyúan féltek. A kilakoltatások után kőművesek láttak hozzá az ablakok és az ajtók befalazásához. Minden nyugatra vezető menekülési útvonalat el kellett vágni. Egyre nagyobb iramban folyt a határ lezárása. A csapatok minden épületet sorra kerítettek. Üzlethelyiségek, kocsmák váltak a megerősített határ részeivé, de ez lett a sorsa a kiengesztelődés templomának is a Bernauer utcában.
határ egyre áthatolhatatlanabbá vált, de az első napokban még így is több ezer embernek sikerült átszöknie. A géppisztolyaink és a puskáink nem voltak töltve. A lőszer az övünkön volt, zárt csomagban. Akkor még nem volt rá engedélyünk, hogy fegyvert használjunk. Gyorsan híre ment, hogy a határőrök nem lőnek a szökni próbáló emberekre, csak hogy ez gyorsan megváltozott. 11 nappal augusztus 13-a után a csapatok engedélyt kaptak rá, hogy egy felszólítást és figyelmeztető lövést követően célzott lövéseket is leadjanak. Akik nem tisztelik a határainkat, azok golyót kapnak. Günther Liftin nem tisztelte a határt. Augusztus 24-én a Spree folyón keresztül próbált nyugatra szökni. Az őrök tüzet nyitottak, egy lövedék eltalálta és végzett vele. Günther Liftin volt az első, akit lelőttek a berlini falnál. Nem minden határőr akart engedelmeskedni a fal halálos logikájának. A stratégia kitervelői úgy látták, hogy a dezertálás súlyosan fenyegeti a katonák morálját. Ám az egyenruhások számára ez csupán egy kis kiugrás volt. Gerd Sommerlatte 1961. szeptemberében lépett át a másik oldalra. Nyugat-Németországban akart új életet kezdeni, már a repülőjegye is megvolt. A menekülttáborral szemben lévő bár népszerű találkozóhely volt. Gerd Sommerlatte szállást is itt talált. Itt terjedtek a legújabb hírek, és új kapcsolatok is kialakultak. A bárpultnál ülő két férfi szintén Kelet-Németországból érkezett, mint Gerd. A 19 esztendős fiú itt ismerte meg őket, gyakran találkoztak a bárban. Így történt az indulás kitűzött napja előtt is. Egy nap odajöttek hozzám. Tudjuk, hogy határőr vagy, tudnál segíteni? A feleségeinket akarjuk áthozni Kelet-Berlinből. Ismersz valamilyen biztonságos útvonalat? Schlupflöcher, wo das am besten geht. Egyébként semmi közöm sem volt hozzájuk. Máskor csak beszélgettünk és sztorikat meséltünk. Egyáltalán nem gyanakodtam, hogy bármi más is van emögött. Több bárba is betértünk egyes sörre, míg végül az Ellis sörbárban kötöttünk ki. Tudtam, hogy ideje véget vetni az estének. Másnap hajnalban indult a gépem, és nem akartam lemaradni róla. Ők is elmentek. Azt nem is sejtette, hogy a kelet-német rezsim karja még a biztonságosnak vélt nyugatra is elér. Két társa honvágyat érzett, haza akartak térni, ezért alkut kötöttek a kelet-német titkosszolgálattal, a Stázival. A büntetlenségük ára Gerd Sommerlatte az áruló volt. Azt mondta, ne ellenkezzek, vége van. És tényleg vége volt. Az egyik rendőr felvette a telefont, felhívott valakit, és azt mondta, megvan a madárkánk. A Stázi mindent megtett az olyan árulók visszahozásáért, mint Gerd Sommerlatte. A könyörtelen büntetéseket elrettentésnek szánták, hogy megfékezzék a dezertálást. A kihallgatás során megvádoltak, hogy más elvtársakat is Kelet-Németország elhagyására bíztattam. Azt feleltem, hogy ez nem igaz. Senki sem tudott a tervemről. Erre azt mondták, hogy falhoz állítanak, ha nem kezdek azonnal beszélni. Ez nagyon megrázott. Óriási sok volt. Megdöbbentem.
Néhány napra bezártak a pincébe, ahol teljesen sötét volt. Aztán újra kihallgattak. Ismét fenyegetni kezdtek, hogy egészen más módszereket is bevethetnek. Addig gyötörtek, míg végül olyasmit is mondtam, amit különben nem mondtam volna. Gerd Sommerlatte 7 társát nevezte meg. Sohasem tudta meg, hogy mi történt velük. Őt magát 10 év börtönre ítélték, mint egy veszélyes bűnözőt. ...1963. júniusában Kennedy elnök Nyugat-Németországba utazott. Az útját a Nyugat-Berlinben tett látogatás és az ott elmondott beszéd koronázta meg. Legendássá vált mondata, Ich bin ein Berliner megerősítette a nyugat-berliniekben a tudatot, hogy a szabadság szigeteként az amerikaiak támogatását élvezik. Az önjelölt Jobb Németország jó híre súlyosan csorbult, de a kelet-német vezetés és a Szovjetunió elérte a célját. Nyugat-Berlin elérhetetlenné vált, és a nyugat is elfogadta ezt a helyzetet. A határ védelmének kidolgozói most a Kelet- és Nyugat-Németország közötti határral kezdtek foglalkozni. Úgy vélték, hogy sokan erre próbálnak majd elmenekülni. A szöges drót és az őrség nem volt elég a majdnem 1400 kilométeres határszakaszra, ilyen hosszú falat viszont képtelenség lett volna megépíteni. A megoldást a szovjet taposóaknáktól várták. A kelet-németországi szovjet haderő parancsnoka Iván Konyev már egy évvel korábban ellátta tanácsokkal Heinz Hoffmann honvédelmi minisztert a testvéri katonai segítségnyújtásról. Konyev levele világosan előírta az aknák elhelyezésének módját. Ahol a legtöbb határsértés történt, ott 2 sor éles és 1 sor vak aknának kellett lennie. A többi helyre 2 sor vak és 1 sor éles aknát telepítettek. Ebből is látszik, hogy milyen mértékben avatkozott bele a Szovjetunió a döntésekbe. Kelet-Németország hivatalosan tagadta az aknamezők létezését, a nyugatnémet kormányzat viszont folyamatosan elítélte a brutális és embertelen eszközöket. Nyugat-Németországban Horst Pawlowski rendszeresen vitt ki fiatalokat a német-német határra a politikai képzéshez tartozó terepgyakorlatként. Volt egy csoportom 18 és 25 év közötti fiatalokból. A polgármester elmondta, hogy honnan lehet jól belátni a határt. 20-30 méternyi füves sáv után következett az első kerítés, ami akkoriban még csak szöges drótból volt. Azon túl egy újabb 10 méteres sáv terült el, ahol az aknák voltak. Az aknákon túljárőrözött a határőrség. 2 katona volt szolgálatban az egyik tornyon. Az egyikük azt javasolta a barátjának, hogy jöjjenek le odáig, ahonnan már át lehet látni nyugatra. Meg is tették, pedig nem volt szabad. A határőrök nagy kockázatot vállaltak, hiszen ők sem ismerték pontosan az aknák elhelyezkedését. Egy tisztáson álltunk. Éppen a határ és az aknasáv kialakítását magyaráztam. Egyszer csak a csoportból valaki szólt. Nézzétek! Ott van 2 kelet-német határőr.
Lejöttek egészen a határig, mert beszélgetni akartak a nyugatiakkal. Bis zu uns. Die wollten einfach mal mit Westleuten sprechen. Die wussten doch nicht, dass da kein... Nem tudták, hogy aknák vannak ott. Másképp nem vágtak volna át azon a sávon. Kommen die rüber und nichts passiert? Oda jöttek, de semmi sem történt. Nekik volt sörük, mi pedig cigarettával kínáltuk őket. Nekünk nem volt mit innunk, de ők megosztották velünk a sajátjukat. Körülbelül 10 percet beszélgettünk. A két katona visszament, és már mi is elindultunk, amikor az első akna felrobbant. Mind visszarohantunk. Tudtuk, hogy az már kelet-német terület. Mi történne velünk, ha átmennénk? Ők viszont segítségért kiáltoztak, és többé nem gondoltunk erre. Oda rohantunk hozzájuk. A fiatalok levették az őrtorony létráját, ráfektettük a katonát, és sietve elvittük. Siegfriednek akkor született kisfia. Nem állt szándékában nyugaton maradni. Haza akart menni. A súlyosan sebesült határőr megmentése, amely cáfolhatatlanul bizonyította az aknák létezését, nagy vihart kavart Nyugat-Németországban. Az aknák két áldozatát biztosították, hogy nem kapnak büntetést a szabályzat áthágásáért. Kelet-Németország szerette volna feltűnés nélkül eltusolni a határincidenst. Itt a berlini falnál, ahol a nyugati hatalmak mindig jelen voltak, az aknák szóba sem jöhettek. Túl nagy veszélyt jelentettek volna a sűrűn lakott városban. 1966-ban megkezdődött egy új, összetettebb falrendszer építése. Egy belső falból, riasztóval ellátott kerítésből, acéltüskékből, őrtornyokból és járműcsapdákból állt. A határt éjszaka megvilágították, és hogy a határsértések számát a minimálisra csökkentsék, az őrség létszámát is emelték. Az őrök többsége fiatal újonc volt, akik éppen megkezdték felnőtt életüket. Nem törődtem sokat a hadsereggel. Tudtam, hogy csak 18 hónapot kell leszolgálnom. Jobb lett volna, ha egyáltalán nem kell bevonulnom, de nem volt bátorságom megtagadni a katonaságot, vagy alternatív szolgálatra kérni magam, mert attól tartottam, hogy akkor nem engednének tovább tanulni. Úgyhogy bevonultam arra a 18 hónapra. 1970. augusztus 7-én Gerd Annemüller elfoglalta őrhelyét a határ kijelölt pontján. Fel sem merült bennem, hogy valaha használni fogom a fegyveremet. Mint minden katona, én is abban bíztam, hogy erre sohasem kerül sor. Röviddel éjfél előtt egy férfi jelent meg a halálos sávban. Az őrök próbálták megállítani, kiáltoztak és a levegőbe lőttek, de ő csak futott tovább. Felszólították, hogy álljon meg. Figyelmeztették, hogy tüzet nyitunk. Ellenállt a letartóztatásnak, vagyis tovább futott. A 6 határőr összesen 176 lövést adott le. Az egyik halálos volt. Nem éreztem bűntudatot. Azért csalódtam magamban, mert egyáltalán elsütöttem a fegyvert. Sokáig gyötrődtem, gyávának éreztem magam, mert nem volt bátorságom nem tüzelni. Amikor visszamentünk a szobába, leültem az asztalhoz, és sírva fakadtam. A felettesem levetette magát az ágyra, és megkérdezte, hogy ennek miért éppen velünk kellett megtörténnie. Mit kellett volna tennünk? Mit keresett ott az az ember? Senki sem törődött velünk. Békén hagytak minket. Kelet-Berlin Államvédelmi Minisztérium 1970. A Stasi azonnal átvette az esetet.
A 6 határőrt titoktartásra kötelezték, és a halott férfi kilétét is titokban tartották. Nyugat-berlini volt, és részegen mászott át a falon. Gerald Thiemnek hívták. Politikai szempontból kényes ügy volt. Az erőszakos haláleset károsan befolyásolhatta a kelet és nyugat ingatag viszonyát. Gerald Thiem eltűnését nyugaton nem hozták összefüggésbe a lövöldözéssel, ezért keleten úgy döntöttek, hogy titokban tartják a halálát. A határnál lezajlott lövöldözés nyomán a stratégákat foglalkoztatni kezdte az emberi kockázati tényező. Hogyan döntenek az egyes katonák? Hogyan dolgozzák fel a félelmüket és a bűntudatukat? A 70-es évek elején a német határőrsége egy gyakorlatias megoldást talált. Új kerítést építettek automatikus lőfegyverekkel. Az SM-70 automatikus fegyver nem küzdött erkölcsi dilemmákkal, félelemmel vagy bűntudattal. Erich Honecker több mint 60 000 ilyen eszköz üzembe helyezését rendelte el a 70-es években. Ezek 100-nál több fémrepeszt lőttek ki bármire, ami hozzáért a botló drótokhoz. Az SM-70-es aknák telepítésére már a nemzetközi légkör enyhülésének idején került sor. Az Egyesült Államok és a Szovjetunió közötti hidegháború nyugvópontra jutott. A két német állam között is megkezdődött a közlekedés. Kelet-Németország megragadta az alkalmat, hogy helyet találjon a diplomácia világában. A nyugati államok nagykövetségeket hoztak létre Kelet-Berlinben. Minden lövöldözéssel járó határincidens nemzetközi visszhangot váltott ki, és azonnal Kelet-Németország embertelenségének és igazságtalanságának példájaként hozták fel. Ezért volt olyan fontos, hogy a lehető legkevesebb látványos incidensre kerüljön sor. 1975-ben aláírták a Helsinki Egyezményt. Erich Honecker, Helmut Schmidt nyugatnémet kancellár és Gerald Ford amerikai elnök között ült. Míg Honecker ígéretet tett az emberi jogok tiszteletben tartására, és sok kelet-német állampolgár abban bízott, hogy ezután szabadon utazhat, már folyt a fal következő változatának tesztelése. Számtalanszor kipróbáltuk már elvtársak. A tesztalanyok 19 és 25 év közötti jó erőnlétű férfiak voltak. Szökési próbálkozásokat szimuláltak az új fal modelljével. A segítség nélkül próbálkozó személy letartóztatásának esélye jóval nagyobb 90%-nál. A tervezők úgy vélték, hogy az új 360 cm magas fal szinte megmászhatatlan. A karbantartása is egyszerű volt, ugyanis szabványos, könnyen előállítható panelekből állt. A betonpaneleket a komor szürke helyett fehérre festették. A szökni próbálók jobban feltűntek a világos háttér előtt, bár ekkor már a határsávig is csak kevesen jutottak el. Akinek mégis sikerült, azt könnyen észrevették a határőrök. 1983-ban megkezdték az automata lőfegyverek leszerelését és az aknák felrobbantását a Nyugat-Németországtól kapott anyagi támogatás fejében. Kelet-Németországot súlyos gazdasági válság sújtotta, új, stabil pénz nélkül a csőd szélére került volna. A német-német határ lefegyverzése ellenére a rendszert még mindig bővítették, főleg Berlinben. Széles sáv szelte át a várost, amelyet az őrök jól beláttak, és szükség esetén tűz alá vehettek. Erich Honeckerhez hívattak. Elém tett egy könyvet, amiben berlini építmények képei voltak, a vízműtől egészen a Schönenfeld repülőtérig. Erich Honecker mindegyikről megkérdezte, hogy szükség van-e még rá, kell-e még a városnak. Én azt feleltem, nincs szükség rá. A vízművet már régen bezárták, erre azt mondta, hogy akkor felrobbanthatom.
Az épületek között volt a kiengesztelődés temploma is. Üresen állt, így áldozatául esett ennek a műveletnek. A fal telhetetlen étvággyal rágta át magát a városon. A kihalt pusztaság csak a fal új változatainak kipróbálására szolgált. A fal továbbfejlesztésén évekig dolgoztak a szakemberek. Olyan megoldást kerestek, amely áthatolhatatlanná teszi a határt, de ehhez nem kell lövéseket leadni és szökevényeket megölni. Ám ez nem emberbaráti szempont volt, inkább számító stratégia. A határon történt minden haláleset tovább rontotta Kelet-Németország nemzetközi hírnevét. A korszerű határsáv tervezését egy munkacsoport irányította. 30-nál is több kelet-német polgári kutatóintézet fejlesztette ki a fal 2000 moduljait. Minden lehetőséget számba vettek, az infravörös és mikrohullámú korlátoktól a mozgás és rezgésérzékelőkön át a nagy területet letapogató műszerekig. Nem új ötlet, hogy érzékelőkkel és más eszközökkel derítsük fel, hogy mozog-e valami a távolban vagy a közelben. Mindenki látta a western filmekben, amikor az emberek a sinekre fekve hallgatóznak, hogy jön-e a vonat. Ez az alapelv. A Stasi minden kutatót és mérnököt átvilágított. Politikailag megbízhatóknak kellett lenniük, és nem lehettek nyugati kapcsolataik. Mégis előfordult, hogy az ős ellenség a nyugat szakértelme nélkül nem tudtak volna előrelépni. A végeredmény egy új berendezésen múlt, amit Nyugat-Németországban lehetett beszerezni. Tudtam, hogy milyen rendszerre van szükség, ezért megkértem anyámat, akinek volt engedélye a határátlépésre, hogy hozzon nekem egy ilyen Z80-ast. Meg is tette. Így jutottam hozzá az első jól működő prototípushoz. Ez lett az összes többi berendezés prototípusa, mert a Z80-as rendszer Kelet-Németországban nem volt kapható. A tökéletes fal látomásának nem volt jövője. A Kreml új erős emberének, Mihail Gorbacsovnak is új elképzelései voltak. A Szovjetunió, Kelet-Németország nagy testvére, aki egykor elrendelte a fal felépítését, most alapvető reformokat követelt. A Szovjetunió a külpolitikáját is átalakította, elősegítve a hidegháború végét. A határra és a falra vonatkozó elvárások egészen világossá váltak 1985 után, amikor a fal a Gorbacsov által szorgalmazott enyhülésnek és a Szovjetunió, az Egyesült Államok és Nyugat-Németország közeledésének fő akadálya lett. A fal lebontását a szovjet sajtó követelte a legnagyobb hangon. Honecker véleményem szerint teljesen rosszul reagált. Kijelentette, hogy a fal még legalább 50 vagy 100 évig állni fog. Ezt úgy értette, hogy Kelet-Németországban semmi sem fog megváltozni. Kelet-Németország 28 évvel a fal megépítése után stagnáló ország, amely a haláltusáját vívja. A vasfüggönyön már repedések keletkeztek. Az emberek ismét tömegesen hagyják el a hazájukat. Először Magyarországon, majd Varsón és Prágán keresztül.
1989. október 7-én, Kelet-Németország 40. születésnapján a munkások és parasztok valódi szocialista államának ideje már lejárt. Honecker ezt nem volt hajlandó elfogadni. Minden eszközzel, akár tankokkal és fegyverekkel is kész volt megvédeni Kelet-Németországot. Az állam az addigi legsúlyosabb válsággal küzdött. Egyre többen sürgették a változást, demokráciát és szabadságot követelve. A kelet-német vezetés attól tartott, hogy a saját népük fog felkelni. Ismét a munkásőrség kapta a parancsot, hogy védje meg a szocializmust az osztályellenségtől, mint 1961-ben. Wolfgang Güttlert ismét behívták. A feladatunk az volt, hogy lezárjuk a határt az egyik templomban összegyűlt agitátorok és az esetleges nyugati behatolók között. A falat kellett védenünk. Amíg a többiek gyülekeztek, én elmentem a templomhoz. Tele volt emberekkel, és kint is nagy volt a tömeg. Kiabáltak, énekeltek. Nagyon jó volt a hangulat. Lenyűgözött a látvány, hiszen éveken át azt súlykolták belénk, hogy ne engedjünk az osztályellenségnek, és ne hagyjuk tevékenykedni az agitátorokat. Visszamentem az egységhez, és megkértem őket, hogy hagyják a lőszert a teherautón, nehogy valakinek baja essen. Und da bin ich zurück, habe mich dann da vor die Einheit gestellt und habe gesagt lassen, ich komme gerade von da und da. Ich bitte euch dringendst, lasst die Munition. Akiket én láttam, azok nem az ellenségeink voltak, hanem kelet-német állampolgárok, akiknek egyszerűen elegük lett az egészből. Die hier einfach nicht mehr wollen. ...1961. augusztusa és 89. októbere két nagyon fontos dátum az életemben, de egészen másként végződtek. 1961-ben lelkesen segítettem a fal felépítésében. 89-ben viszont azt mondtam, hogy elég. Vessünk véget ennek a képtelenségnek, mert így nem mehet tovább. Elvtársak! Tájékoztatást kaptam a ma kiadott rendelkezésekről. Nyilván önök is megkapták már. A magánszemélyek külföldi utazásához többé nem szükséges az olyan előfeltételek teljesülése, mint a családi ünnepek és a többi. A hatóságok utasítást kaptak, hogy a vízumkérelmeket haladéktalanul dolgozzák fel. A fal 28 év alatt németek millióinak életét befolyásolta, de minden borzalma eloszlott egyetlen éjszaka alatt. Megérkeztek az első emberek, és megkérdezték, hogy átmehetnek-e. Magabiztosan közölték, hogy a párt állítása szerint szabadon utazhatnak. Mindig is hangoztattátok, hogy a párt szava a törvény, hát most engedjetek át, elvtársak. Ezzel álltak oda elénk. A dolgozószobámban voltam, amikor felhívott az ügyeletes tiszt, és közölte, hogy sok ezer ember van a határátkelő helyeknél. Tudni akartam, hogy miért, mire visszakérdezett, hogy nem hallottam-e, amit Schabowski mondott. A határ nyitva áll, mondta, csak kapcsolja be a nyugatnémet tévét, és rögtön látni fogja.
Narrátor Csankó Zoltán, munkatársak Horváth P. Tamás, Ferrenteil Bernadett, Salgai Róbert, Gyarmati Zsolt, Zentai Mária. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digitál készítette.